Szerintem elhagyta a küzdő felületet. És nem is fogta a másik. Igen, azon volt oldalapíra meg minden. Tovább a folytást. Igen, menjünk tovább, Kriszti. Jó felé húzom. Húzd már meg, ne engedd lazábbra! Folytásra koncentráljál! Jó, nem esett? Elesett! Figyeljetek oda! Jukon nem volt? Mi? Nem ezt a meccset nézik. Oda húzom! És dolgozzunk, igen, Kriszti. Lehet a karjáért is. Ez a folytásról Valamit is lehet, Kriszti. Tejfelé, azaz tejfelé, és onnan húzunk, azaz. Erre nyilatkozzál a BBC-nek? Szar voltam. Várjál, pillanat. Ne ilyed, mert ez megy a tévére. Ja. Most nyilatkozzál. Nem voltam a legjobb ma. Hát igen, ez sajnos alábírom támasztani, hogy tanítványomnak az állásmunkája az kívánnivaló vagy maga után. Lábon nem készít elő, igazán pedig tökéletes ritmusérzéke. A dobásait nem képes végigvinni, csak így piszkálgatja, mint ahogy én szoktam otthon a kandalomba a tüzet. De az legalább lángra kap a piszkálás után, ő viszont mindent földön akar megoldani. Ez nemzetközi szinten édeskevés lesz, de azért gratulálunk neki, végül is ifjúsági magyar bajnok lett, ez így önmagába szép. Gratulálunk, Krisztike! Takarodjál innen!